Jó napot kívánok! Hol mennek? Nyugat-Európába, gyalog! Na üljenek be! Hogy vannak? Hát, hogy lennénk? Nincs munkánk. Elvett az idő, hogyha jól van. Nyomja be az ajtót még egyszer. Köszönöm. Honnan jöttek? Budapestről. Erdélyből? Na, és merről? 7. kerület. A hétvége. Mióta vannak beszorulva? Hát mióta végeztünk az egyetemen. Nem tudtunk elindulni más. Nem tudták, hogy be fognak szorulni? Gondolhattuk volna. Ott még eset az után indult. Eső volt? Néha beáztunk otthon, igen. Látott már ilyen hóvihar? Ezt is maga csinálta? Mi nem voltunk 2/3-dal? előttünk volt. Jó, kellene legyen egy magáneresztes autó. Na itt vár a kamion, ami átviszi az embereket a határon. Az a bukény? Az a Báberere? Ott elől. Nem az első. Nem, az már tele van, a második. Na, ez meg nem bírta a sok ember. Látom, hogy nem is lesz egyszer. Tiéd a... Jó, az az. Ez az? Igen. Na. És hol valósiak Erdélyben? Budapest. Na, szereted a jó? Nem. Járgány rendben van? Ja, tiétek? Az nagyon. Menni akkor. Az a... Minden jót. Minden jót viszlát.